Hogy is szeretném én ezt csinálni? Én először is ezt egy kicsit még ki fogom egészíteni lefelé. Kicsit jobban fog így tetszeni mi kell nekem Shift F5. Kicsit módosítom az egészet, mielőtt itt nekiállok. Nekem így egy kicsit jobban tetszik, lehet, hogy még egy kicsit lehetne. Föntre is visszaadok neki egy kicsit. Ez legalább jó kicsi bemelegítés a kezemnek is. Oké, igen, és lefelé még egy nagyon kicsit fog. Oké, kb. Így lesz. Fene tudja. Nem minden esetre. Ám még át se alakítom, mert lehet, hogy megszínezem kicsit. Ez így már egy kicsit dombisabb. És amit én biztosan másképp fogok festeni, az itt a szája és a karján levő fény találkozása, mert egy picit vizuálisan zavaró, hogy ott egy picit így egybe mosódik. Úgyhogy azt én egy kicsit meg valami másképp csinálni. Na, ez frissüljön. Ez nem is kell. Nem igazán szoktam egyébként így kezdeni festményt. Most ez csak így jön. Veszélyes, mert nem lehetek benne biztos, hogy amiket festek, azok jó helyen vannak. Bízom az ösztöneimben. Hoppá.
kedvem, csak kedvem.